Na sziasztok, én XX vagyok, egyben Hungary PvP és Keskefiú 3000, ezt most már több videóban nem fogom elmondani. Mert csak így elmondani XX más játékokon eredetén Hungary PvP és Empire Crafton pedig Keskefiú 3000. Na hát akkor kezdjük így bele a Needlix 75 most lőttem le, az előbb meg most, és elkezdi nekem a PvP tudatlan, örök meg ez meg az. Én vagyok a PvP tudatlan. 3 hónapja ezelőtt voltam top 2 ezen a szerveren. Most nincsenek cuccaim, mert vagy törlések, vagy nekem tűntek el a cuccaim, nem tudom. Itt van ez a Needlix, most meg fogjuk ölni. Az milyen kell? 8 blokkról jött, vagy mi van? Jó, vagyok itt bekenni. Van erő rajta, jó? Na, én vagyok a PvP tudatlan, ne te fussál már, ne fussál már! Cigány gyerek. Meg nem bírsz ütni, hülye gyerek. Hát nem fogok káromkodni. Van egy passzinálva, meg egy milyen kard van az? Milyen? Egy giant, vagy mi? Az is tasszis, az a baj. Jaj, most lesorozott. Na. De az nem, az tényleg nem. Az 3 HP-t full diába, az tényleg. És én meg nem tudom megölni. Az nem hack, az tényleg egyáltalán nem hack. Biztos neki 0 HP-t vagy sebzek, vagy valami. De azért már nem sebzik ennyit egy gyerek, egy ilyen gyerek. Csak nehogy letiltsa az ütésemet, akkor nagy bajt kapok. Nem nézd be. Most teljesen előkésre megy, gondolom. Na, F. Előtt kéne írni. Na, már futsz is, na, futsz. Fut a kutya, fut a kutya. Na, fut a kutya, fut. Ha én fogok kopni a marad, nem tudom, mit csinálom. Vagy már PvP-ztem egy párat, egy kicsit, kicsit. Na, kapott végre. Na. Ne te fussál, ne fussál. Júj. Kezdjél. Na, akkor egy kicsit hozzá. Nem tudom elérni. Terminátor. Egy. Na, nem fogsz elfutni? Nem ám. Él a PvP tudatlan. Gyorsan azt a kettőt ki is cseréljük. Itt azt itt megvárjunk. Regeneráció nem kell. Jó. OP-re el kéne menni. Egy darabon. Még pénzem is van 10 000. Abból veszem egy kis OP-t. Aha. Tankolja és fuldia. Hát. Öcsém. Nem én vagyok az a PvP tudatlan, aki nem tud magának egy fuldiát szerezni. Ott van, a kis sárkány, mindenki le tudja hívni, akármilyen rangod van, defa vagyok, azt le tudom hívni a kis sárkányt, hagyjál már békén. Jó, szerverlak. Szerverlak, majdnem megdöglöttem. Így. Olyan fogom mutatni, milyen a chestem, és nagyon prósáztam, hogy összeszarjátok magatokat, milyen jó chestem van. Semmi nincsen benne, erőpotin kívül. Azért van erőpoti bennem, azért nem kell elmenjek egyfolytában.
Aztán mindig lelőtnek, ott kempe egy kurva, aztán mindig lelőtt. Mert egy pénzem van, 4000. Akkor még leszünk egy jó pénz. Most már tényleg 4000-ünk van. Vagy leszünk egyet? Jól láttam, vagy tényleg itt az gyerek? Itt az MCG. Szia te gyerek! Szia! Szia! Na most repülsz, cica. Papa! Amúgy ez egy hacker gyerek. Fúriába vitt 5 HP-t, és az biztos, hogy nem erő 2, mert erő 2-vel sem viszed 5 HP-t fúriába. Ja, amúgy megmutatom ilyen chestem, nem jön senki, jó. Ilyen. Köztük egy gyerekpaket. Igen, jó. Meg kéne menni sapkáért, cipőért, fúriáért. Nálam miért van kenyér? Fogalmam nincs. Jaj, most nem kéne beavatkozni, úgyhogy felmegyünk csak így. Felmegyünk. Új, ez nagyon rossz hely. El kéne valahogy innen tűnni. Nem baj, veszünk egy kis minket. Hátra. Így. Még egyet, jó. Aztán elveszünk. Hát, menjünk, lássunk nekik. Itt van 2 gyerek. Kéne szeretni valahonnan ne fogjuk. Ki. Ahogy el kéne innen menni. Ezek meg tímelnek, ugye? Igen. Akkor ezt valami. Mr. Schwarz Killer. Ezt fel akar jönni. Lehet az. Na, akkor itt is még van. Akkor menjünk tovább. Ha lenne olyan kedves valaki nekem a leírásban. Hát miért vagyok mindig a leírással? Kommentben le tudna nekem írni a Fraps használatának a Fraps használatának tehát a Fraps használatát, tudom használni a Frapset egy részben, azt akarom megtudni, hogy lehet vágni vele. Úgy mondom, hogy szünetet csinálni, tehát most beszélek, csinálok egy szünetet, és akkor 10 perc múlva mindig vagyok. Ha értitek. Azt mondtam, hogy meghaltál? Nem kell az abszolút. Nem tudom, miért néztem annyit. Vannak itt egy csomóan, és valaki XP-zik. Az is kéne nekem. Itt az X-ray, ezzel meg kéne lenni. Megint egy időt. Ha lehívnám. Harrison erőitala. Szuper erő. De miért kapunk 2 erőt? Ez így nem jó. Ez tényleg nem jó. Ó, Istenem már. Cseszi az egész estelencsé az egészet. Na. Le kéne húzni a kicsit a hashtag a többieknek, de mire? Ne lássuk a chestet. Hány perc is van a videó? Ja, akkor még azt sem tudom megnézni. Menjünk. Jó van akkor.
egy Mr. Sajtos kifő, akit kilöknek. Jaj, itt egy olyan CD. Azért van meg kicsit még erősebb nálam. Majd vissza kell térjük a jó PvP-be. Majd már 3 hónapja voltam utoljára fent ezen a szerveren. Jaj, mi volt? Jaj, ez mi? Ez mi? Jaj, mi ez? Mi volt ez? Mekkora? Mi volt az a nedlag? Hogy kint rohadt a zuhagazás. Aztán szia Dávid bácsi! Hogy az nem az igazi Dávid bácsi, ne higgyétek el, hogy ő az igazi Dávid bácsi. Mindenkinek azt mondja, hogy ő az igazi Dávid bácsi, hogy csinálja a videókat, de nem ő az igazi Dávid bácsi. A Dávid bácsinak van az kinye. Én Dávid bácsit nem is annyira szeretem. Na, megint elkezdett. Minek meg kell erője? Nem is kell. Nem mindegy. Menjünk tovább, aztán nem tudom, hogy hány perce megy már a videó. Milyen cucc? Így, 2. Hát, nem baj, kiraptam. Van egy púcettem. Ami nem van legjobb, de szarnak sem szar. Itt egy bandicam, vagy nem faszom. Volt egy erőpoti. Nagy ugrás, erőpoti, nagy ugrás, nem kell. Sem kell. Ez ide. Ez ide. Így. Na, berendezkedtem. Meg ezt így. Itt egy Dávid bácsi. Olyan be tudunk menni? Ne, ló! Ment vidire cica. Jó. Hát. Akkor szerintem ennek a videónak, ha meg is nézzük, hogy át tudjuk hívni a kiteket, akkor fel kéne húzni. Oks. Senket nem tudjuk lehívni. Na hát akkor ennek a videónak ennyi is lett volna. Iratkozzatok fel, lájkoljátok, kommenteljetek. Sziasztok!